Sziasztok, én Róka Zoltán vagyok, Szumbáról, Sumba Paradise Resortból, és azt szeretném most nektek megmutatni, hogyan oldunk meg egy viszonylag nagy problémát, a szemétkezelést. Na most Indonéziában, szerintem az egész Indonéziára jellemző, sőt talán az egész világra a szemétkérdés. Mit lehet vele kezdeni? Mi itt a Sumba Paradise Resortba megpróbáljuk, úgy gondoltuk, hogy megpróbálunk mindent megtenni annak érdekében, hogy tudjuk kezelni a resortban felhalmozódott szemetet. Általában, ami nálunk megfordul szemét, nagyon sok papír. Hát jelenleg azért sok valószínűleg, hiszen rengeteg új berendezés, új bútorokat kapunk, amik valamilyen úton módon fóliába, nájlonba és papírba vannak csomagolva, tehát ezekkel kell leginkább megbirkóznunk. Ami annak idején nagyon nagy problémát okozott, az ugye a hungarocell, ami nagyon sokáig gondolkodtunk, hogy mit tudunk vele kezdeni. Arra kitaláltuk azt, hogy babzsák tölteléknek használjuk, tehát fel van aprítva ilyen nagyon apró darabokra, ezt pedig belerakjuk egy babzsákba, tehát egy babzsákhéjat kell venni. Ez egy idő után összeesik, tehát használat után mondjuk eltelik 3 hónap és használod, akkor ezek a golyók egy picit laposabbak lesznek, kisebbek lesznek és újra fér bele. Mivel nagyon sok ház van itt, és nagyon sok házat tervezünk még építeni, ugye, ezért nagyon sok hungarocell golyóval tudunk mit kezdeni. Tehát a hungarocell az azt lehet mondani, hogy összegyűjtjük egy helyen és tudjuk kezelni. Most azt szeretném nektek megmutatni, hogy a papírral mit kezdünk, ugyanis ez nagyon fontos megemlíteni, Sumba sincs igazából felkészülve a szemétre, ezért nem is nagyon tudják kezelni. Ami nekünk vannak különböző lebomló zöld hulladék, azokat komposztáljuk, nem tudom, látszik-e? Ebből vannak ilyen komposztkukáink, ezt hamarosan ki lehet nyitni, és megy a virágok alá, tehát ide mennek mi nagyon sok dinnyét eszünk, főleg én, és ezeket a dinnyehéjakat, meg kukoricaszárat, meg mindenféle dolgot ide rakjuk, ami komposztálható. Papír. A papírt vettünk egy olyan gépet, ami kb. Mindent is ledarál. Most jelen pillanatban azt mutatom meg nektek, ha nem tudom, mit lehet majd hallani belőlünk, hogy éppen papír hulladékot daráljuk le, ezt összekeverjük gyalu forgáccsal, faforgáccsal, és utána ezek is szintén mennek a növények alá, mint mulcs talán. Tisztában vagyunk, hogy talán nem ez tehát lehet, ha valaki tud ettől jobb módot ajánlani nekünk az újrahasznosításra, azt szeretettel várjuk. Hogyha tudnánk ettől jobbat, akkor azt is bevállalnánk természetesen. Jelenleg a szumbai nincs szemetes autó szerintem, legalábbis mi nem látunk ki, ez úgy szokott kinézni, hogy mi azt hittük, hogy egy szumbai szemetes kocsit hívunk ki. Kijött egy teherautó, felraktak rá mindent, aztán kiderült, hogy elvitték az erdőbe és ledobták. Na most mi ezt megtaláltuk az erdőbe, ezt a ledobták dolgot, aztán utána mi kiküldtünk oda embereket, azt visszaszedettük velük, és elkezdtük őket szépen csoportosítani, üveget az üveghez, papírt a papírhoz, műanyagot a műanyaghoz, és jelenleg az üveget, főleg sörös üvegeink voltak, abból viszont elég sok. Ugye alumíniummal tudunk mit kezdeni, azt összelapítod az alumínium dobozokat és elrakjuk egy helyre, majd a végén beolvasztjuk, hogyha jó sok lesz belőle, de hát ugye az elég sok idő. Vannak ilyen nagy, ilyen 1100 literes hordóink, többek között ott is
Látok egyet most éppen elfektetve. Ez ilyenekbe szedjük össze. 1100 liter, ezek pont olyan tandonok voltak, amik esetleg ki voltak, tehát eresztettek, vagy valamire nem volt jó, erre tökéletesen alkalmas. Az egyikben megy majd az üveg, vagy már megy az üveg, a másikban megy a papír, a harmadikban megy akármi, és amikor feldolgozásra kerül, akkor ezeket oda visszük a géphez, ami darálható, az darálunk. Az üvegekből lehet csinálni egyelőre üvegkavicsot, és levágtuk a tetejét a sörös üvegeknek, és poharakat készítünk belőle, amit ingyen és bérmentve osztogattunk kb. Mindenkinek. A felső részéből pedig lehet készíteni olyan üvegkavicsot, ugye, amit összetörsz, és arra jó, de a betonba is bele lehet keverni. Mutatok nektek egy olyan poharat, ami így készült. Ebbe éppen. Tehát ez egy sörös üvegből készült. Ebbe éppen szerintem vagy kávé, vagy valami van benne. De használhatjuk különböző dolgoknak a tárolására. Munkásoknak tökéletes odaadni, mint pohár. Ebből nyugodtan tudnak inni, és így sem ment kárba, ugyanis nem váltják, nem mindet váltják vissza, vagy van olyan, amit... Amidala van olyan, amit visszaváltanak sörös üveget? Van? Akkor néhányat visszaváltanak, amiket nem váltják vissza, azt pedig fel tudjuk dolgozni. Tehát körülbelül ennyi. Van nagyon sok olyan dolog, aminek még próbálunk megnézni, hogy mit tudunk vele kezdeni. A műanyagnak vettünk már egy 3D-s nyomtatót, és ezzel a nyomtatóval, hogyha a műanyag flakonból vágunk ilyen nem is tudom, ilyen kb. Olyan, mint egy madzag-szerű vékony csikot, akkor utána elképzelhető, hogy bele tudjuk rakni 3D-s nyomtatóba, onnantól kezdve pedig kb. Bármit lehetne vele nyomtatni. Hát ezen dolgozunk, nem egyszerű a dolog, viszont nem is lehetetlen. Ha valaki ebbe tud segíteni nekünk, akár ötletekkel, hogy mi az, amit a legtökéletesebbre tudjuk, nem megsemmisíteni szeretnénk a szemetet, nem az a cél, hogy elássuk és földet rá, mint ahogy nagyon sok helyen csinálják, nem azt szeretnénk, mert a betongyárba kb. Mindent bele tudnánk rakni a betonba, és el tudjuk tüntetni, meg el lehet ezeket égetni, de nekünk az lenne a cél, hogy mi nyersanyagként tekintünk erre, hogy ezeknek a nyersanyagoknak legyen egy második élete. Ez teljesen mindegy, hogy ez most nyomtatott szappantartó lesz belőle, vagy jelen esetben a papírból visszakapja a föld, ugye, mint múcs. Valószínűleg lehetne ebből, fogalmazunk, hogy talán értelmesebb dolgot is csinálni, de jelen pillanatban nincs meg hozzá megfelelő eszközünk, felszerelésünk, és talán még a tudásunk sem. Biztos, hogy lehetne belőle ilyen lapokat, például írólapokat, rajzlapokat, vagy valamiket még csinálni, de ahhoz ugye nagyon-nagyon sok minden szükséges, amivel mi nem rendelkezünk jelenleg. A betongyárban nagyon-nagyon sok mindent tudunk használni, és nagyon sok mindent el tudnánk tüntetni, de még egyszer szeretném mondani, nem ez a cél, hanem szóljatok hozzá, legyetek szívesek, hogy ti például mit csinálnátok az üvegből, ti például mit csinálnátok tehát az üvegkavicson és a poháron kívül, például mit csinálnátok ugye a papír, rengeteg papír. Én úgy gondolom, hogy ez a fehér bogyók, amiket belerakunk így ezekbe a ülő alkalmatosságokba, ezek szerintem egy viszonylag jó ötlet, viszont ott is azért felmerül egy pár év után. És egyébként ennek, hogyha a külseje ez tönkre megy, mert ugye a nap kiszívja, akkor utána egy külsőt cserélünk rajta, és mint babzsák tud működni továbbra is. De mi van akkor, hogyha még több lesz belőle? Hát akkor majd kitalálunk valami mást. Legyetek szívesek, segítsetek nekünk, és hát ha sikerül egy picit jobbá tenni ezt a szemétkérdést.
Köszönöm, sziasztok!